Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. Mindig kicsit óvatos vagyok ilyenkor, amikor így beharangoznak ilyen sztárként, ilyen nekrológat írnak előre, de köszönöm szépen, és majd néha fogok reflektálni a Helgának is az előadására. Nagyon szépen köszönöm, mert egy csomó dolgot felvesztett nekem, és így egyszerűbb a dolgom. Szóval, hát hogy mi öl meg? Hát nem az ideg. Pedig azt gondoljuk nagyon sokszor. Szóval Magyarországon úgy néz ki, hogy az egyik vezető halálok az a kardiovaszkuláris betegségek, és ebben hát nemek szerint nagy különbség nincsen, egyébként majd erről is fogok mindjárt beszélni, de hogy mi az a CVD, vagyis a cardiovascular disease, ugye cardiovascular disease-nek mondják ezt. Egyrészt beszélünk a magas vérnyomásról, aztán beszéltünk arról, hogy koszorúér betegség, erről Helga is beszélt, stroke-ot szintén említette, és csak azért mondom már, hogy nagyjából a terület tiszta legyen, amiről szó lesz nagyjából. Perifériás érbetegség, ritmuszavarok, és ezeknek jelentős része egyébként köthető akár a cukorbetegséghez, vagy az inzulin rezisztenciához. És azért volt nagyon jó, amiket mondott Helga, mert ugye amikor már jutunk a diabétesszéig magáig, vagy a kettesig, akkor ugye, ha csak mondjuk dr. Ben Bikment idézem, akkor ő azt mondja, hogy egy ilyen kiderült kettes diabétesz mögött van 10 évnyi nem kiderült inzulin rezisztencia, amire pedig milyen jó megoldás lett volna, például a mozgás. Aztán, hogy egy picit sokkoljak benneteket számokkal is, hogy itt azt látható, hogy nagyjából, amit Helga is mondott, nagyjából egy kisvárosnyi embert veszítünk el az EU-ban évente a CVD-vel kapcsolatban. Itt ugye a nők egy picit előrébb járnak idézőjelben a halálozási kockázat tekintetében, és ugye nekem nem annyira a táplálkozásról kell most beszélnem, hanem leginkább a mozgásról, úgyhogy erről fogok majd bőven vagy főleg beszélni, de hát ezek a számok, ezek úgy néz ki, hogy meglehetősen drasztikusan javíthatók lennének, főleg azért, mert ugye az angol úgy mondja, hogy low hanging fruit, tehát ez a nagyon alacsonyan lévő gyümölcs, azt kéne ugye leszakajtani, mert baromi keveset mozgunk. Hogyha az Egyesült Államoknak nézzük meg különféle statisztikáit, akkor azt látjuk, és erre azért nagyon ilyen 50-60 éves statisztikák lépésszám és ülés vonatkozásában nem nagyon vannak, mert nem gondolták, hogy fontos, tehát nem feltétlenül mérték, de azt nagyjából látjuk, hogy ma egy átlag amerikai olyan 9,5-10 órát ül, szerintem ez nagyjából extrapolálható a magyar lakosságra is. Satszolva azt mondják, hogy ez nagyjából 4,5-5 óra volt mondjuk 50 évvel ezelőtt, és az, amiről szó volt, hogy a 4000 lépés sem éri el az emberek kb. 70%-ának Magyarországon a lépésszáma. Ez az USA-ra is teljes mértékben igaz, tehát azok a statisztikák azért lesznek izgalmasak, mert ugye hasonló egészségügyi kockázatokról beszélünk abban a tekintetben. Az, amit érdekes módon ugye nem nagyon szoktak firtatni az emberek, hogy miért nem mozgunk eleget. Én láttam egy olyan statisztikát, talán pont egy hunaktívos elnökségi gyűlésen került elő, hogy az emberek többsége azért nem megy el edzőterembe, mert, és itt valami 80%-ra emlékszem körülbelül, mert fél attól, hogy mit gondolnak róla az edzőterembe. Tehát, hogy azt gondolják, a többsége éppen azt gondolja, hogy majd akkor megyek el edzőterembe, hogyha fit leszek, vagy lefogytam egy kicsit, ami önmagában egy picit edzőként olyan furcsa, hogy akkor jól kommunikáljuk egyébként a munkánkat, mert hogyha csak azért, és csak az jön már oda hozzánk, aki már lefogyott és fit, akkor hát mégis miben vár tőlem segítséget. A másik, ami nagyon érdekes tud lenni, ugye ezt a waist to height ratio-nak, tehát ez a derék magasság aránynak szokták nevezni. Ezek nagyon érdekes statisztikák, mert ez meglehetősen erőteljesen mutatja azt, hogy mondjuk olyan, most a nemek között nem teszek különbséget, pedig kellene, de mondjuk maradjunk annyiban, hogy 0,48 és 0,5 környékén van az a szám, amit jellemzően a szakirodalom még azt mondja, felső határa férfiaknál és nőknek az egészséges derékmagasság aránynak, és amikor mi elérjük a 0,6-ot, akkor az összes betegség, és ebben a kardiovaszkuláris betegségek kockázata az drasztikusan kilő. De tudnék olyat is mondani, ami egyébként mindenkinek otthon mérhető lenne, mondjuk ez is mérhető egy szabócentivel, az pedig ugye a marókerő, ami egyre inkább azt mutatja, hogy a csökkenő marókerő, főleg 50 év felett, az drasztikusan csökkenő életkilátásokat mutat, és ebben a kardiovaszkuláris betegségeknek az hányada az nagyon nagy mértékben tetten érhető, és hát nyilvánvalóan, hogyha elkezdünk elhízni, az valahol mindig gyulladás,
Ami azért érdekes, mert ugye jellemzően a tudomány az abból indul ki, hogy statisztikákat készít, és ugye elfogadtuk azt, hogy a korral nő egyébként a gyulladásszint. Ugye ezt az angol megint csak nagyon ügyesen inflammagingnek mondja, tehát ugye az életkorral növekedő gyulladás, mert az természetes, és 2 hete megjelent egy olyan tanulmány, ahol 5 olyan területet, törzset vettek górcső alá a kutatók, akik ugye nem olvasták ezt a fajta, tehát nincsen PubMed elérésük ezeknek a törzseknek, ők ezt nem tudták, hogy nekik gyulladnak kell lenniük. Most jól kiderült, hogy ők, akik egyébként kvázi kőkorszaki körülmények között élnek, nos itt az idősebb embereknél ez a gyulladás ez nem fordul elő. És hát a stressz és alváshiány, amiből azt gondolom, hogy nem állunk túl jól. De maga a mozgáshiány statisztikailag most nagyjából ezzel köthetjük össze. Tehát a korai halálozás az mindenképpen ide tartozik, és akkor ebben megjelennek majd egyébként azok a szív- és érrendszeri betegségekkel kapcsolatos problémák, amelyeket a korábbiakban már ismertettem, akár itt a stroke is lehet egy izgalmas, de a lényeg az, hogy ugye a negyedik, tehát már majdnem dobogós, negyedik ugye az összhalálozásban, mint kiemelt ok a mozgáshiány. Ennyire nem mozgunk ma már. Ugye pont egy másik elnökségi ülésen került elő a WHO-nak az a javaslat, amit gyakran szoktunk idézni, ugye, hogy hány percnyi kardióra van szükségünk, hány lépés per nap, mennyi erőedzés. Nekem az a tapasztalatom, hogy általában az emberek, akiknek a legjobban szükségük lenne erre, azok nagyon ritkán szokták egyébként a WHO direktívát olvasni, és akkor a homlokukra csapnak, és azt mondják, hát ez a hárombetűs szervezet megint milyen jót mondott a mai nap is, és akkor elmegyek edzeni. Hát nem így működnek az emberek, szerintem példák és edukáció alapján működnek, vagy fájdalom alapján, amikor nagyon marhára fáj a történet, hogy el kell menni. Én megint csak egy 2025-ös kutatást idéznék, ahol egyébként metabolikus szindrómás páciensek körében, akik életmódváltásra adták a fejüket, készült egy felmérés, a kérdés az volt, hogy miért akarnak életmódot váltani, és gyakorlatilag a 95%-uk a válaszként azt adta meg, hogy mert szeretne jobban kinézni. Tehát itt szó nem volt arról, hogy ő betegnek gondolja magát, miközben egyébként metabolikus szindrómájuk volt. És megint csak azért érdekes, mert nekem mondjuk edzőként tökre mindegy, hogy miért akar valaki edzeni, azért mert szebb akar lenni, egy teljesítményhez van szüksége ehhez, vagy a betegséggel kapcsolatban. A lényeg az, hogy eljön hozzánk, a szakemberhez, és végre hajlandó velünk dolgozni, hogy ennek az esztétika az oka, nekem tök mindegy, úgyis erősebb lesz, meg fittebb lesz a végén, és nem kizárt, hogy egyébként jobban is fogja magát érezni, és hogy Dan John tanult kollégám szokta mondani, az a kliens mindig boldogabb, aki mesztelenül jobban néz ki a tükörben. No, hát ugye ez az általános ajánlás nagyjából, és akkor ugye itt ilyenkor majd jönnek azok, hogy de nekem nincs annyi időm, ugye fiatal erőedző kollégáim szoktak élni azzal az érve, hogy nem igaz, hogy nincsen magadra egy órád, mondjuk ugye a 3 gyerekes elvált anyukának, akinek egyébként az nem 1 óra, mert oda menni 1 óra, ott lenni 1 óra, eljönni onnan 1 óra, és akkor az már is 3 óra volt, szóval óvatosan az ilyen mondatokkal. Én azt gondolom, hogy egyre inkább meg kell mutatnunk majd egyébként azt a klienseinknek, vagy a sportolóinknak, vagy atlétáinknak, ki hogy nevezi, edzetkének nem szoktuk nevezni őket, szóval, hogy bárkinek megmutatni azt, hogy hogyan tud a saját életkörülményei között egy kicsit fittebbé válni, és ugye ebben például sokat segíthet persze a dedikált 2 nap erőedzés, ugye ez 1-1,5 óra, de azért megjelent most már ugye a mini edzések koncepciója, vagy mozgás snackek koncepciója, és egyáltalán az ülésidő csökkentése, akár azzal, hogy óránként az ember feláll és egy picit sétál, és ugye Helga erről beszélt korábban, hogy mondjuk a vércukorszintet ez milyen jól érinti, hát olyannyira jól egyébként, hogy egyes kutatásokban ez az étkezés utáni 15-30 percnyi séta, az a metformint megverte vércukorcsökkentésben. Miért nem ezt ajánlja az orvos? Ugye mondhatnánk rá testálva ugye a felelősséget az orvosra, felmentem most rögtön az orvos, mert nem csináljuk meg. Tehát ilyen egyszerű, tehát elmondja az orvos, és ugye hát a páciens meg nem fog elmenni majd sétálni. Ez a nagy helyzet többségében, ha csak nem látja ennek az előnyét.
Aztán ugye milyen hatásai vannak a mozgásnak majd, és akkor itt ugye majd kicsit definiálom a mozgást is később, mert hát ezek lennének, mert ezeket kéne valahogy elősegítenünk a mozgásra, ide kéne vagy visszajutni, és a jobb alvásminőséget szándékosan írom ide, mert populációs szinten azért azt látjuk, hogy nagyjából a 40 feletti felnőtteknek kb. 35-40%-a valamilyen olyan típusú alvási rendellenességgel küzd, ami a horkolással, alvási apnoéval, vagy inszomniával összeköthető. Hát ebben a helyzetben viszont jellemzően az emberekre nem az a tipikus, ilyen halálfáradtan, hogy mondjuk mozogni akarnak, vagy képesek arra, hogy jobb minőségű táplálékot vegyenek magukhoz, magyarán túlesznek mindenféle hülyeséget. Ott a HRV, az a szívfrekvencia változékonyságot jelzi, ami reményeink szerint szintén változik, és ma már azért a commerce eszközök jelentős része is valamilyen szinten, valamelyik algoritmus szerint valamit mér, de legalább mérünk, ugye ez lenne a gamifikáció, amit az emberek valamilyen nagyon szeretnek. Aztán ugye az, hogy edzhető, hát ő is izom gyakorlatilag, tehát az állóképességnek azért itt nagy szerepe van majd az emberi életben. Nagyon sokszor ugye az állóképesség és az erő kombináció hiányzik időskorban, na meg persze most már tudjuk 2025-ös kutatásokból, hogy a robbanékonyságot is elkezdték vizsgálni a tudósok, és kiderült, hogy már nem csak szarkopénia van, hanem powerpénia is van 2024 óta, ami ugye a robbanékonyság drasztikus csökkenése, ez nagyjából 40 éves kor felett 10 évenként kb. 18%-ot tesz ki, tehát drasztikusan több, mint az izomtömegcsökkenés, vagy az erőcsökkenés. Aztán muszáj volt leírni, hogy mitokondrium, az a jó hangzik, de az biztos, hogy a szívfrekvencia variabilitást azt majd később láthatjuk, akár az alvás minőség javulásában is, mert hogy ott egyfajta paraszimpatikus hatás érvényesül. Ugye jönnek hozzám nagyon sokszor a kliensek, és akkor ilyen lemondóan az elmondják, hogy nekem semmire nincs időm, csak 10 perc séta, az ugye semmire nem elég, és akkor mindig elmondom, hogy 10 perc séta, az tapasztalatom szerint pont 10 perccel több, mint a semmi, tehát akkor essünk neki, és akkor csináljuk ezt. Ugye az olajozda mozgást az nem más jelentene, mint amit már mozgásnekként említettem, vagyis, hogy egyszer-egyszer akár irodában otthon felállni, és csinálni valamennyi mondjuk guggolást. Egyébként erre példa az én apukám, akinek 3-as bypass műtétje volt, és akkor most kipattintjuk az én apukámat 79 évesen, és most azt csinálom egyébként, hogy megnéztük, hogy mennyi a rep maxa a fotelból, mert hogy ott tölti az idejének a jelentős részét, fotelből felkelni, ez 3 volt, és akkor elkezdtük ezt edzeni, úgyhogy minden órában egyszer felállt, aztán egy pár héttel később már 2-szer, aztán 3-szor, és most ilyen 10-15-öket már simán letol, úgyhogy minden órában be van állítva az órája arra, hogy feláll és csinál 10-15 leülést a székbe is fel, és ezért lesz egyébként nagyon fontos, mert ugye megint csak kardiovaszkuláris kockázat okán az alsó test erejének a hiánya az egy kiemelt kardiovaszkuláris kockázat, mert hogy egyszer ugye van a szív, mint a pumpa, és ezt mindannyian tanultuk az iskolában, de másrészt, amiről nem nagyon szoktunk beszélni, van az izompumpa elv is, tehát hogy maga az is pumpálja majd vissza a vért gyakorlatilag a szív felé, tehát segíti, vagy termentesíti a szívnek az ő munkáját, és aztán hát a sétát, amit nagyon sokszor lebecsülnek, hogy csak gyalogol, sokféleképpen lehet egy picit nehezíteni, amikor már könnyűvé válik, akár az emelkedővel, lépcsővel, súlymellénnyel, vagy egy pici gyorsítással, ez mind-mind-mind segíthet. És a másik, ugye ez az állandó kényszeres keresés, hogy melyik a legjobb edzés, melyik, nagyon sokszor klienseink úgy keresnek edzést, hogy melyik égeti a legtöbb energiát. Hát nagyon sokszor az, amelyik legtöbb energiát égeti, azt nem akarja majd csinálni, úgyhogy itt jön megint az a tipikus kliens vélemény, amikor lesütött szemmel a női kliens elmondja, ő nem nagyon sportol semmit, ő csak hetente jár 4-szer zumbára. Hát köszönöm szépen, az szerintem baromi jó, tehát hogy neki azt gondolom, hogy a mozgása nagyjából megoldott, lehetne egy kicsit szöszölni, és azt mondani, egy kis erősítő edzést, azt be lehetne rakni, de alapvetően azt gondolom, hogy nagyjából irányban vagyunk. Itt az általában van 2 nagy iskola, ugye ez a kardió, jelentsen az bármit, meg az erőedzés, vagy rezisztenciaedzés jelentsen ez bármit, és akkor ez a 2 csoport jellemzően egymással állandó konfliktusban áll.
és akkor mi lenne, hogyha mondjuk így valahol az igazság középen van, tehát hogy mind a kettővel érdemes lenne foglalkozni. Ezek ráadásul egymás hatásait jól alkalmazva fel is erősítik, sokkal több erősítő edzést tudunk elviselni, hogyha jobb a kardiovaszkuláris kondíció, és viszont. És aztán ugye mire hat még ez a maga a mozgás, legyen az erősítő edzést, legyen az a kardiónak bármelyik típusa, ugye akár ezek a hosszan tartó, közepes intenzitású, vagy akár a HIIT, tehát HIIT edzés, hát ezekre mindegyikre pozitívan hat, de itt azért hozzá kell tenni, hogy mindig hozzá kell, meg kell jegyeznünk azt, hogy van egy olyan, hogy a dózis határozza a mérget, tehát nem a maximummal kell elindulni, ugye ami nem öl meg, az megerősít, szokták ezt mondani, de hát van, ami megöl, vagy legalábbis megnyomorít, szóval nem érdemes a maximális dózist állandóan, azt gondolom, hogy alkalmazni. És hát ugye fontos lenne az is, hogy maga az izomfeszülés maga, ugye Helga mondta azt, hogy a vércukor szintet milyen módon képes a GLUT4-es területen, kapukon keresztül módosítani. Azt is hozzá kell tenni, hogy maga úgy van kitalálva az emberi szervezet, hogy nagyon klasszul úgynevezett miokinek vagy exerkinek termelődnek mozgás hatására, ezek pedig gyulladás csökkentő hatással, sőt, tumor szupresszív hatással rendelkeznek, tehát már csak azért is érdemes mozogni, mert ennek valóban úgy tűnik, hogy gyógyító hatása van, és hogyha az van, akkor ennek kockázat csökkentő hatásának is kell legyen, és azt látjuk, hogy a több mozgás az jellemzően ezzel jár, és ha valaki már tényleg nem akar mozogni, akkor erre szoktam azt mondani, hogy akkor legalább szaunázzon, mert azok a 20 éves követéses, közel 3200 férfi követésével járó finn vizsgálat, ahol idézőben csak szaunáztak ezek az urak. Ez azt jelenti, hogy heti 3-szor alkalmanként legalább 19 percnyi szaunán estek át. Ott egyébként a vizsgált időszakban az egyéb kontrollcsoportokhoz képest közel 60%-kal volt alacsonyabb az összmortalitás. Ez nem azt jelenti, hogy végtelenül sokáig fogunk élni, hogy szaunázunk, csak hát jelentősen csökken egyébként majd a kockázat. Főleg a kardiovaszkuláris betegségek kockázata, mert hogy valójában a szauna az egy kardió. Akárhogy nézzük, az ember beül, és ott tücsörög egy helyben, és egy ilyen 130-os púzuson elketyeg 20-30 percig. És akkor ugye ez a tipikus, mert hogy minden egyes életmódváltás, ugye holnap kezdődik, meg hétfő, meg elsőjén, meg ma január 1-én, szóval valahogy arra kéne elögdösnünk az embereket, hogy ez ma kezdődjön. És amit én szoktam mondani, hogy inkább kezdjünk ma 20 perc mozgással, mint majd 20 év múlva 20 gyógyszerrel folytassuk, mert nagyjából ez a statisztika. És azért egy hiba tud lenni, amikor valaki azt mondja, hogy ugye én csak bizonyos edzés típusokat preferálok, ezt látom, mondom, mind a kettő oldalon, tehát én csak futok életre halálra, én meg csak gyúrok életre halálra, kettő közé érdemes egyszer-egyszer bekerülni, és újabb kutatások, megint csak lépésszámmal kapcsolatban ugye kiderítették, hogy az, amit úgy hívjuk, hogy weekend warrior, ugye ez a csak hétvégén mozog, ezt régebben azt gondoltuk, hogy ez az elég rossz. Most egyre inkább azt mutatják ezek az analízisek, vagy meta-analízisek, hogy azok, akik legalább hétvégén egy-egy nagy, tegyük fel, családi kiránduláson vesznek részt, azok hosszú távon hasonlóan nagy kockázat csökkenésről számolnak be, mint azok, akik legalább elérték a jelenleg javasolt olyan 7800-8000 lépést, ami egyébként, ha csak az 5000 lépést veszem, már azt látjuk, hogy a 2000 lépéshez képest, ami teljesen gyakori a praxisunkban, ahhoz képest közel 64%-kal csökken a kardiovaszkuláris betegségek kockázata. Szóval ez a Weekend Warrior nem a legjobb stratégia, de ha nincs más, akkor legalább a hétvégén mozogjunk elég sokat. És akkor valami ilyesmiről beszélünk, és nem kell, hogy a séta dedikált séta legyen, ugye tőlem is szokták kérdezni a klienseim, hogy jó, hát van nekem 6-7 ezer lépésem, de most még akkor nekem kell egyben sétálnom 40 percet, vagy 30-at? Nem kell. Az összlépés szám számít a nap végén, de hogyha van az embernek ideje, akkor persze magának a gyaloglásnak, sétának van egy csomó más plusz haszna is, és nyilván az erősítő edzés, vagy izomépítő edzés, ki hogy szereti ezt hívni, és hát minden órában egy pár percnyi mozgás, ami lehet csak annyi, hogy felmegyek a másik osztályra, mondjuk lépcsőn. És hát ez az egyik legfontosabb, hogy csak azért, mert most betoltam a nutellát életre halálra este,
annak ne az legyen majd a büntetés, hogy másnap pedig elmegyek és futok 2 kört az Omszkitónál. Szóval, hogy magyarán maga a mozgás az ne egyfajta büntetés legyen, hanem azt örömmel tegyük, és persze az jó lenne, hogyha akkor ezt mondjuk szakemberek is elősegítik, hogy ne csinálják butaságot, és akkor innentől kezdve az egészségre szavaztunk. És akkor én elérkeztem a végére, Balázs.